Most már van. Ne hívjál fő stream közben, mert nagyon ütlek. Most már van hang, hallom. Mit hazudolok? Mindenki hazudik. Na, azt mondja, to nourish Viper. Itt tartottunk 12. chapter, Jézusom! Azt se tudom, hogy kell nyomni. Ha lesz, hogy van, a másik végét, ha nem dugod a lukba, akkor nem lesz érzékeny. Kicsit szerintem halk, de van. Macska szőrös. America. Fú, te rég játszottam a Judgement-tel is, de most sem tudom hogy kell csinálni. Igen, jövünk a Yagami Detective Agency-be. Ide. Mi vagyunk rúg... nem szállunk izére. Hello, fiúk! Na, hogy volt az a bunyó? Szia, Lili! Nagyon csúnyán kapták így kezdeten. De vagy mi vagyunk rúgva. Új Yagami. Kapta had. Jókor jöttem, iszok, házi teát. Ez miatt. Így áll is, egészségedre váljék. Na, most, hogy kiózanodtunk. Igazából ez volt a bújamoknak az alaplényege, hogy kiózanodjunk, de itt a villám. Már annyira nem kellek ezek a pontok, hogy el van, meg nem tudom. Na ezt neked Battle Flip Challenge! Na ezt a Battle Flip Challenge-nek! Hinnyi, de széttört a Robi. Figyelj, fölloptam a robogót, az talpra esett így. Így megállt. Na, ezt csinálja utánam valaki. He? Nem menne. Na, megjöttünk. Azt hiszem... Tán... mellé külnénk. Az a kapasztettyú. Meg ez az Alps Cafét kell... Hát azt hiszem itt van. De hogy hogy a rákomba kell bemenni? Látjátok, az ajtó nem nyílik. De a drónnal kéne megnéznem. A lövésem sincs, hogy mit kéne. Investigate Café Alps. Még egy oldalon megpróbálom megnézni.
De ennek például nincs hátsó kijárata. Irashaimase. Pretty tasty, thanks. Arigatou gozaimasu. Nincs mit. Az a Café Alpshoz, hogy hátulról kéne menni. Megnézem még egyszer a kis utcából, de több ötletem nincs, ezt még megnézhetjük, miért folytatjuk a main questet. Mert látjad, innen nem lehet bemenni. Itt van egy ilyen... Van egy tábla. De semmi. Ez sem egy nyitható hely. Innen nem lehet átmenni. Az a furcsa, hogy a quest meg oda-vissza az épület elé, hogy ott csináljak valamit. Tehát ugye innen indult ez a quest, ez a Romance Second Floorból. Így jutunk ide hátra. Van ez az árus. Irashaimase. Különböző ilyen dolgokat lehet venni. Nem tudom, itt egy szemetes kuka mellett. Elszívok egy zigit. Mert azt feltölti. Bizony veletek, minden rendben van, Csilla. Örülünk, hogy itt vagy. Ez az első számú jó pont a mai napra. És köszönöm, hogy ilyen sokan nézitek a Judgmentet. Imádom a gémet. Meg a bunyós részét is. Na, Jagami, most, hogy szétvert fejjel, nyom már azt a zigit. Bírom amúgy, hogy figyeljetek meg, tehát van ott hamutartó, vagy füstöl, mint a büdös szar. Itt le lehet ülni, tehát ide járnak gangolni a csávókáim. Elszívja a zigit, és van saját, figyelj! És rögtön elteszi. Nem kérdés, hogy van nála hamutartó zsebbes. Innen próbáljuk meg. Ide nem tudok, látjátok? Itt ennyi volt múltkor is. Pedig ez a kávézó. Mert ez a kávézónak a raktára. De a szignáldetektor se csinál semmit. Esetleg még a lépcsősorral tudnék valamit kezdeni, de azt hiszem ez se vitt sehova végül. Hát talán itt már nézelődtem. Csak az Alps Cafénak a tetejére nem lehet. Látjátok, ez meg már rossz irányba fog vinni, mert az ott az Alps Café épülete, nem tudom. Ó, bazd meg. Na mindegy, most már akkor itt megyünk ki vissza az utcára. Szóval nem tudom, elképzelésem sincs, hogy mit akar. Bocsánat, egy mellékküldi volt itt erre. De nem tudom elképzelni, hogy az Alps Caféba mit akarhatnak tőlünk, de azt nagyon akarják. Ha most visszahúzunk oda elé, még egyszer elővesszük a gadgeteinket, de semmi. Tehát annyira semmi nincs, hogy ez hihetetlen. Ennél semmi nem volt. Azt mondja, hogy ide jöjjek. Ez az Alps Café, látjátok? Nézzük meg, előveszem mondjuk a kamerát. De itt semmit nem mutat, amire fókuszálhatnék. Elnézést! De is hiába jövök.
Igen, ez csak a... Ó, baszkikám! Húzzol a faszomba az utca túlfelére. Eltűnt. Really, guys? Hát mi volt ez a Thanos csettintés? Ott a... Csávó beleszállt az autóba, azt megszublimált. Szóval nem tudom. Úgyhogy majd ennek utána járok, hogy itt olyan bug van, vagy egyszerűen ezt még nem adja be, vagy nem nappal van. De most már halálfeleslegesben nem fogom egy sima mellékküldi miatt ennyire elhúzni a játékidőt. Megyünk szépen haza. Igazából így is rengeteget haladtunk a karakterekkel, úgyhogy nem éri meg. Most már a main küldetésre fókuszálunk. Rest on the couch. Hol másra feküdnék le? 100 yen, mert alszom. Elnézést. Tudjátok mi kéne? Dózi szippantó. Yeah, time to earn our keep. Let's roll talk. Let's hit it. Rákcsálós érsze már. Meg fasztán. Meg. De nem, már egyébként csak allergia. Mennyiben jobb, hogy így a kamera most lent van? Nem mire kell nézni. Ha hozzátok akarok szólni. Na, menjünk vissza Ichinjóba. Most már tudni akarom, mi történt Tanci nénivel. Az alvás arra se elég. Fizesse a taximat. Hihetetlen ez a game amúgy. Még mindig elképedek rajta, hogy milyen őrületes a sztori. Már összességében, hogy egy bullyingból eljutottunk egy gyilkosságig, ami évekkel ezelőtti gyilkosságokhoz is elvezet, majd azt megfűszerezed egy kis japán kultúrával, és egy kis hajimével, azért, na, nem véletlenül jó ez a játék. És nem véletlenül szeretitek ti is ennyire. Ugye? Na. Let's roll talk. Mielőtt bemegyünk. Ne felejtjétek, mókusokat is vadászunk gőzerővel. Egyébként... Unable to progress. Nagyon jó! Hál' Isten, egy mellékküldit se enged. Ez a legjobb. Most csak main story van. A játék se enged már. Fájtó, hogy megindult. Oh, hello, Yagamishi. Hey, Jött Tsukuma. you alone? Where's Sugiura? He's out asking around about Koana-san. Although ever since he skipped out on the Liumang spot, we haven't found a single trace of him anywhere. We're not even positive he's still in Ijincho. Is that right? Rare to see you in a rut. Maybe we didn't need to rush over here. Did Tesso reach out to you at all? No. All of Ijincho's basically been at a dead stop since you last left. I heard Soma's been running RK from somewhere in Ijincho. Yes, but we haven't been able to pinpoint his exact location. I see. That explains the dead stop. Valahonnan nyomra kellene bukkanjunk. Azt mondja, hogy check up on Ichinjo.
Nézzünk szét Ichinjóban, mert ugye most minden nyom elhűlt. Nem tudjuk, hol van. Hol vannak? Most azt állított a játék, hogy nézzünk szét. Hát jó. Ha Mr. játék azt akarja, hogy nézzek szét, és ugye mellékküldét nem ad, akkor megyünk, pofán verjük ezt a brigádot itt. Hogy miért? Mert olyan a kedvem. Nem szoktam a balhét keresni, megtalálom most anélkül is. És csörög a telefon. 5 méter. Yo, I heard you're back in town, Yagami. Koana? That you? Csilla, nagyon szívesen behívlak egy szerverbeszélgetésre, ha nagyon szeretnéd. A Discord nevemet majd leír neked Isaac, megkérem szépen, és akkor Discordon be tudsz jelölni, jó? Make sure you're not being followed first. Shake any tails you might have. How? You should know that one by now, Mr. Detective. Get to Salma-kun's apartment once you know you're good. Her apartment? Yeah, later. Na, Kuana találkozni akar velünk. Azt mondta, az a baj, hogy az ott, hogy ne kövessenek. Most megnézem, hogy vajon nem tudunk diszkázolni. A franc? Hello, fiúk! Csölöm belül! Na gyere! Ezek a fiúk semmiből nem tanulnak. Na gyere! Gyere, picány! El sem tudsz találni. Eszek újja! 1000 jenért kivertem az alsó állkapcsát. Hát nem cuki. Ezt úgy utálom. Ezek elteszi a deszkát. Ide kell jönnöm. Nem Száva Sensei lakását mondta? Itt például nem lehet gördeszkázni. Ez egy vicc. Hát egy nyílt utcaszakasz itt nem lehet. Akkor hol? Ez Deszó égterülete, én úgy tudom. Jump! Hey, bro. Here's the show. Awfully quiet here today, man. I heard RK swept through here. Yeah, they sent 2 of our guys to the hospital. Busted them up sort of bad. Before we knew it, we were outnumbered. Took one step outside and it was like we were in another city. Do you think they were after Koana? Oh, no doubt about it. He managed to escape, but we don't know where to. He reached out to me not too long ago. I'm on my way to see him, actually. You serious? Yeah, but if I went straight there, I'd be leading RK right to him. Gotta slip past anyone tailing me first. Right. So that's why you came. Here I was, thinking you were checking on your Aniki. Well, that too, but help me out here. Got any secret tunnels around here? You know, for gang stuff? Gang stuff? Well, I figured if you did, I could give RK the slip. You with me? That would be pretty sweet, yeah. So you have one or not? Actually, we do. After all, we've got gang stuff. Gang stuff, azt mondja. Come on, follow me. Thanks, man. How'd you watch this cheap app? Here we are, our own little escape route.
Na, mutasd. Fura. De várjatok. Szinte sejtem. Oda fog bemenni. Aha. Emlékeztek? Ez az apartman, ahol mindig néztem, hogy ez mi a túró, ez az apartman épület, hogy ide nincs semmi. Innen lehet a csatorna felőhöz jönni, amit nem látsz semmi sem. Dude, your escape route is a sewer? We keep it pretty clean, actually. You smell any shit? Oh, you're right. Tisztán tartják. Mert ez nem Follow csatorna. it to the end and you'll get out at Fukutoku Park. Now this here's for emergencies only, so don't go blabbing about it. Hey, you got it. Though, I think I should disguise myself before I head down. There's no way Arcade could pick up my tail if I come out of here looking totally different. Good thinking. I like your style. Na, átöltözhetünk. Köszönöm, játék, magamtól is megtaláltam vele. Na várjátok. Minek álcázzuk magunkat? Legyünk mocskos csavargók. Steak outside. Workloads. Punk. Még ebben nem ismernének fel. Dracula csatornából. Pilóta. A csatornából. Bartender. Ninja ruha. Jegami a ninja. Na, mik legyünk? Na, chat? Ninja? Báros, de az már voltunk. Legyünk pilótók. Drapulák. A vámpír az jó. Komolyan, jöjjek ki vámpír ruhába. Így találkozzak. Ninja? Egy ninja, egy vámpír. Na, chat, többi tagja? Na, akkor kiegyszpecelem, a 2 van. Legyél vámpír, Csilla, és azt mondja... Hát... Az a legfurább. Na de... De hát álcáznom kéne magam. Szerintem ennél egy fehér vámpírnál feltűnő, bár egy ninja sem annyira nem feltűnő, bár az inkább cosplay jellegű. A pilóta lenne amúgy a legnyerőbb, nem? Na jó, de engedjünk a chat kísértésének, legyen vámpír. A chat kérésére. Az is még griller ruhám is. Dang, looking sharp. You do this a lot, don't you? I guess I'm pretty good at it by now. Okay, ready to hop in? It's a straight Ez path, biztos but it's Csilla. dark down there. I could guide you if you want. Nah, I'm fine. Besides, Kawana probably still feels bad about getting your place raided. If that's true, tell him that I don't see it that way for me. RK's the only ones on my shit list right now. I'm booting their asses out of Ijincho for good. I'm sure he'll be happy to hear it. Thanks again. Még nem mondhatnák Aniki. Mégis tesósan segít. Tesó. Na. Hol visz minket? Ez a csatorna. Azt mondta, hogy a Fukuoka parkba. Az melyik volt? A Gördeszka park? Hát. Mert ugye az közvetlenül... aha. És most egy drámai zene. Papparaba! Megjött Dracula! Lazán. Semmi fura nincs, most már éjszaka van. Tessék? Nyitó, feles, ruhás, nőt.
Lehet. Jaj, ne! Kung Fu Vámpír, ez egy új sorozat lesz a Netflixen. Még mindig utálom ezeket. Na leszek ismert. Szakadjál meg. Really, guys? 50 000 gyám. Srácok, Dracula ilyet is tud. Girl, deszkás Dracula! Itt tudsz freestyle vagyok. Freestyle vampire. Let's go! A mondókorról jövök. A repülő vámpír póz. Én vagyok Batman! Da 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 da. Egy taxi. Nice outfit, Yagami-san. Akaike-kun, you really are wrapped around Kawana's finger, aren't you? Please, just get in. I'll take you to Sensei. Just you today? Where are your classmates? Beats me. Seems like he doesn't need much help today. Oh. Hova visznek? És hol búkál Kawano? Bazd meg a hajó! This is that boat they converted into a museum, right? Yeah, but it's empty around this time. And Sensei doesn't plan on sticking around. Oh. Is Kawano fleeing to his next little hiding spot after this? That's a question for Sensei, not me. Sensei. Csak akkor ennek a hajónak lényeges része a sztoriban, de... 25 méter volt a láncot, Lili, azzal aztán lehet téged vezetni. Ez egy emlékhajó, egy múzeum. Yo! Sorry to make you come all the way out here. Being a wanted man sucks. Pretty sweet digs for a wanted man. Hey, this place has all the escape routes I could ever need. No one around to get caught in the crossfire either. Funny time to start caring about how your actions affect others. Hát igen, most kezd aggódni. Akaike, mind giving me and Yagami-san some space? Go ahead, Yagami-san. I feel awful for dragging Tesso into this. RK only trashed his place because I was there. Those damn thugs really don't give a rat's ass about the Liumang. It's public security who doesn't give a rat's ass. There's nowhere in Japan you can escape them. By the way, there's a good chance Soma's an undercover public security agent, ever since his Tojo clan days. He's public security? Yeah. If we can drag him out of whatever hole he's in, we might find out who's at the very top of this. Igen, meg kell tudnunk, hogy ki Until van. the truth Mert mi is tudjuk, ugye, exposed, csak nem we'll be tudjuk hunted bebizonyítani. forever. Well, that's concerning. Sawa Sensei's murder, Miko Shiba's murder. Everything has to come to light.
And in a way that 40 public méter lánc, security kit can't akarsz sweep it oda under the láncolni rug. magadhoz? I think Ahara's appeal hearing is going to be the perfect time to expose it all. When you say expose it all, you mean Kusamoto-san too, right? I won't lift a finger to betray her. This conversation is pointless. Even if that's what killed Sawa-sensei? Because there is a point. Your judgment's just too clouded to see it. Igen. Do you really know what Mitsuru was like 13 years ago? Then you have no right to speak to me that way. I'm facing the reality of bullying head on. The rest of the world is content to turn a blind eye to the problem. Igen. Our whole society. They make a show of it when a kid commits suicide. Az nem But gyógyás, nothing Robi, changes szerintem about the tök menő. reasons why. And every time, some bully with tears in his eyes always has the exact same line. I had no idea they would ever kill themselves. Yeah. They have no idea how their cruelty affects the person on the receiving end. Igen, az nem érdekli a bullikat általában, hogy mi lesz Because azzal, they've never aki... suffered. They don't know what it means to feel unsafe. I take care of that. I show them how much they've taken their safety for granted. Their actions need to have consequences, even if they don't realize until it's too late. Koana. As we speak, there are kids out there fearing that they have to go to school tomorrow. Like Mitsuru. Every kid like him deserves justice. So I had to become what I am to see it done. I know exactly what you're saying. All too well. In fact, I know so well that it scares me. But if you let your sense of justice guide you totally unchecked, you'll eventually lose control and end up in a pretty dark place. You'll rationalize the sacrifices, whatever justice takes. For example, Sawa-sensei's death at the hands of Soma. Enough! Real justice has nothing to fear from the truth. Otherwise, you wouldn't turn away. So come on. Until you and Reiko Kusamoto turn yourselves in, public security won't give up. Don't you get it? If you end up caught by them now, you're gonna disappear for good. Yeah. It would be a good time to disappear. What? I'll do it on my own terms, though. Public security won't find me. I knew the day would come that I'd have to trigger my exit strategy. It pays to have underground connections. Oh, you think it would be that easy, do you? I'm sure you know. A serial killer can't hide. Right. Every person that I've murdered deserved what they had coming. I won't stop doing it. There's dirty work to be done. And I don't mind being society's handyman. Whatever it takes. Nem érti. 13 years ago when Mitsuru jumped off that roof, I knew I'd spend the rest of my life atoning. It's the only way I can think of that will give Mitsuru what I didn't give him then. I don't really care what becomes of me either. I owe him. And I'm going to finish what I started. De nem tudja, hogy Mitsuru felkelt. So why'd you bring me out here then? You seem pretty set. Were you hoping I was gonna pat you on the back for it? Hardly. I wouldn't expect a guy who drew his line in the sand to suddenly come around. But maybe that's exactly why I spilled my guts to you in the first place. What do you mean? Hey, Hara-san should be the one carrying this thing. But would you mind passing it along? You're the only one I can trust with it now. Isn't this... Toshiro? That locket has my final message to Ehara-san in it. I was supposed to help him get justice for his son, but I'm not going to be able to see it through. I guess the rest is up to him. As soon as I'm out of here, my face and my name are going to have to be changed. Were you thinking I was just gonna watch as you walked away? You really going to make this a dramatic breakup? Stop it. I'm not gonna back down on this. Years ago, a girl died because I didn't chase the truth to the end. Her name was Emi Terasawa. Emi Terasawa, ez volt az előző Judgement. Murderers tend to follow a rule.
They have no problem killing again to protect their secrets. That's you, Reiko Kusamoto. It's still gonna apply. Called it, I suppose. I half knew that you would pull this shit instead of saying goodbye. If you run, I won't chase you. There may be a trail of death in your wake, but in court, I'd have nothing that would stick. Even if I brought you down, the only thing that'd keep you from escaping are the bars of a jail cell. So what now, then? Until you finally realize that you need to turn yourself in, I'll need to be persuasive. For you, Reiko Kusamoto, I firmly believe that the two of you can still be saved. I swear. Akaike! Soma. Az igen! Az... He's here. How the hell could they have figured out where we'd be? Listen up! Kitakata-sensei stays alive. As for Yagami, if killing him means he doesn't escape, that's fine. I made sure I wasn't tailed on the way here. We both did. Neither of us could have led them out here. I know for damn sure we're too careful for that to happen. That means there's only one guy they could have tailed to find us. It was a Kaike. Public security figured out that there's a connection between me and him. Are you aware of the implications of that? Is figuring that out right now really all that important? Szegény Akaikét hamar lenyomta hidegre. She knows him. She's the only connection between me and a Kaike. What? I'm saying, Kusamoto-san decided to sell me out. Something happened that caused her to change her mind. Felém lett. Security, I guess. Kiadta. És megtalálták, Akaikét követték, és... Ajajaj. Remember earlier? Didn't you say something about this ship having a bunch of escape routes? A bunch of escape routes great for a party of one. Fine. Why are you still here? Well, I thought you wanted to persuade me. I admit, I was interested in hearing you spin some more of your bullshit. Búnyó. Got it. Now I'll have time to think. What is the holdup? Hurry up and take them. Yo, these guys have a whole bag of tricks up their sleeves. Take out their legs so they can't run. Looks like they finally upgraded us to the arcade big shots. Yeah. But they're gonna be sorry they messed with us all the same. Hú, itt most nagyon csúnya verés lesz. Na fiúk! Hold it. Hold it. Ez nem így fog kezdődni. Na kezdjük! Hello, fiúk! Át a darura! Hé, fiúk! Most kapaszkodjatok a seggetekbe! Szentséges József páros! Itt mindenki megtanult repülni! Hello, fiúk! Taxibusz!
Pisztol! Szana szét, vered az ember, azt nem becsüli meg, hogy a szart vertem csak ki belőle. Na gyere, mackó fiú! Gyere! Gabi? Na jó. Ez itt nem lesz megoldás. Gyorsan megalapítjuk őket daruba. Az a Team írtó 4000-es Tactics. Ezzel spameljük őket. Tukkere van! Várjatok. Jó. Jó, van bennünk Sessaka. Várjatok. Azt mondja, hogy skill. Azt hiszem a Crane-nel lehet 100 000 XP. Itt a szér, bazd meg. Snakeből semmit nem kaptunk még. Tigrit. Legyen. Hé! Hát, mi volt? Most hülye vagyok, mert rá kéne jönnöm, hogy mi volt a... Bocsánat, egy másodperc. Olyan rég voltam. R1. Na most lő, buzi! Helyette rúgod. Nézd már! A kurva szádat! És még lent van Szoma, a faszére viszi el az összes HP-mat. Basz! Reloadolj, paraszt. Felállok. Állj fel, Gabi! Missed me! Now you're gonna fist me! Bazd meg! Sírok ettől a pasastól, bazd meg, komolyan mondom. És a problémát megmondjára megmondom, hogy mi a baj. Fél centiről! Te buzi!
Oh my god, adok a pofárnak. Rohadt biztos. Várjatok! Várjatok! Ácsi. Kajából szügyig vagyok, azzal nincs gond. És azon gondolkozom. Tudok, egy Rushing Tiger-t kell elkeverni. Azt megtartjuk szomára. De vajon fegyvert el tudok venni? Nem. Az a baj, hogy azt nem. Na jó. A kis faszom ki van most már velem. A faszabó, cigány, büdös. Én most a szart is kiverem belőled. Ezt a büdös! Pisztolyos! Fasz! Bazd meg, nem győ... Kuana! Lennél szíves megütni, bazd meg, vagy valamit csinálni, hogy értelm is... Ó, bazd meg. Szerintem meg fog lőni. Hiába csinálom a szép kerülést, ha ez a büdös paraszt, bazd meg mindenhogy eltalál. Are we really struggling to take out two guys? RK's going to be a joke if this keeps up. I thought you boys were the Tojo clan's finest. Your work really shouldn't be an embarrassment. Jó, szipkázzat, na nuniszagot azt. It's about time for plan B. Huh? You saying you've got another trick up your sleeve? Yeah, but it kinda sucks. So I wouldn't get your hopes up. You're not going anywhere. Got to Get off me! Stop! There's nowhere to run! Oh shit, get your phone! Hurry! This ship just exploded! We gotta get this on video! Fel kell vegyünk. It might have been fireworks. Okay, bring it in. Hurry it up, fellas. We're gonna have cops. They're really starting to annoy me. Bazd meg. His plan B was blowing up the ship. Heads up would have been nice. Ezzel a nyaklánccal mire fogok most menni? És Szoma is elődögte a pofáját. Most csak a nő maradt, mert megint eltűnt Kuvana.
És megint vissza kell menjünk, és beszélni kell a nővel, hogy miért adta fel. De nyilvánvalóan sejtjük, hogy felébredt a fia, és bebádolta. Soma's ties to public security may lead to his undoing. By seizing the puppet himself, Yagami seeks to pull down the puppet master holding the strings. To do so, he forms a temporary alliance with the fugitive Koana. But Soma arrives to carve a bloody path into a hideaway no one should know about. Reiko Kusamoto's betrayal has proven more volatile than anyone could have guessed. Igen, mert a csaj ugye elmondta, és így a srác meghalt. Final chapter! The darkest before the dawn! Yes! Eljutottunk az utolsó chapterhez! Yes! A legsötétebb idő a hajnal előtt van. Milyen szép cím. Jön a tárgyalás. És semmink sincs. Genda-sensei, they're calling last night's bombing a terrorist attack. The body they recovered was burnt beyond recognition. That was a Kaike-kun, right? The one Yagami mentioned? Yes, I believe so. Nothing about Soma or RK in the article either. Could public security be tampering with the press? I wouldn't give public security that much credit. Besides, if a bomb goes off in a deserted public place, it's only natural for the police to assume it's terrorism. Right, I guess when you put it that way. Unfortunately, even if they do identify a Kaike-kun, the ones responsible are Koana and Soma. Two guys who are totally off the grid. Any investigation would grind to a halt. Probably end up as another unsolved mystery. If the public learned the bombing was tied to Ihara's battery case, jaws would hit the floor. Yeah. Anyway, where's Yagami? You heard from him since last night? No, we've been in touch via email though. He's on his way to a hospital now. Great. What'd he get himself into now? If he's actually going to the hospital, does that mean it's serious? Don't worry, he's fine. He's just going to meet with someone about... Menjünk találkozni a hölgy Reiko Kusumotóval. Most vagy soha. Most valahogy rá kell vegyük a nőt, hogy álljon vissza a mi oldalunkra. Mert ha nem sikerül, akkor a public security győz. Amit ugye nem hagyunk. 13 years. I still can't believe it. Waking up and finding out you're suddenly 30. Take your time. You'll adjust eventually. 13 évig kómában volt. 17 éves, most 30. I won't be long. I just need to take a quick meeting. Now put down that mirror. És nyissuk be az ajtót. Most. So, you sold Koana out to public security because Mitsuru-kun woke up. Does that about sum it up? You waited 13 years for Mitsuru-kun to wake up. If you turn yourself in now, you'd lose him all over again. There's that. Yes. Igen, azért nem adja fel magát, mert megint elveszti a fiát. Csak ezért megint meghalt egy fiatal. Semmi oka nem volt rá. De a nő ennél önzőbben gondolkozik. Nem tudta megvédeni a fiát 13 évvel ezelőtt. Megölt valakit, és mindennek hatására úgy döntött, hogy most ha meghal még valaki, hogy ő már jól legyen, az már nem baj. Na ez az, amit nem gondol végig valaki. A tetteknek következménye van. És ő most azzal takarózik, hogy végre megkapta, amit 13 éve vágyott, és azért az, hogy valaki meghalt, az nem probléma. Pedig az. Going forward. He needs to stand on his own 2 feet and rebuild his life.
It'll take time. And lots of it. There's no real end in sight. He's at a disadvantage as it is. And to brand him the child of a murderer on top of that... I couldn't. Megértem az intuícióját, maga módján megértem, hogy nem adja fel magát. És most meghalljuk, hogy mi lesz. Most megtudjuk, hogy mi történt itt. Egy ezzel a lehetőséggel élt bajuszbetyár, korpás köcsög. It's incredible. Finally, he's woken up. Doesn't this change everything? És ezt is csak kérdezni, doesn't this change everything? Hogy remélem, hogy téged a legjobban aláznak meg a végén. I think you may want to reconsider what you told me, Kusumoto-san. Alone, I'm sure you could have lived with the weight of your choice. But... now you have something you'd sacrifice everything to protect. He's so precious. But he's also so fragile he can come crashing down without even a warning. You're going to have to be his shield, Kusumoto-san. We'll do it together. With your cooperation. Na, ennél geci módszer, hogy egyébként nagyon ügyesen van megcsinálva, tehát nagyon jó a forgatókönyvíró, hogy direkt úgy csinálták, hogy azelőtt ébredjen, hogy ez a büdös paraszt kitakarodott volna, de nem, mert így rá tudod hatást gyakorolni. I suppose so, but you covered up your crimes and it was Sawa-sensei who got caught in the crossfire. On top of that, Akaike-kun's throat was slit last night. Now he's dead too. Kawano will be another body for the pile soon. Hell, maybe I'm in trouble myself. How was he yesterday? Well, as soon as RK showed up for him, he knew you'd stabbed him in the back. I can't really say how that made him feel. Until now, he'd been adamant about ensuring you stayed out of this. He said no one could blame you for what you did to Shinya Kawai. Igen. Még mindig kiáll mellette, akkor is eladta. Kawano put his life on the line for you. You failed to silence him, and you let him get away. That means whatever happens next, it's his move. And whatever he does to you, none of my business. As for me, I have no evidence on Kawai's murder, so you're off my list too. I only came here today because I wanted to know why you betrayed Kawano. That's all. I hope Mitsuru-kun has a speedy recovery. Mondj valamit. Mondj valamit. Nem mond semmit. Nem mond semmit. Jó, nyilván ezzel egy taktikát vetett be Yagami, hogy hát ha megtöri, meg hát ha később hat rá. Most már csak Ehara-san maradt. Kuanával nem jutunk dűlőre, csak Ehara. A fényképes bizonyíték. Az utolsó esélyünk. Ez egy kis pendent, amink van Toshiróról. Egy fogdosás, egy bullying, egy minden, és ott tartunk, hogy sehol. Ki vagyok égve? Nem tudom, hogy győzzünk meg bármit. Az a baj, még az előző Judgementben voltak ötleteim, hogy miket lehetne csinálni. Robotics.
másodpercre elugrunk a suliba, de csak azért, mert az utca végén van. Megnézzük, hogy ott van-e valami változás. Hogy fogjuk magunk mellé állítani a hölgyet. Amúgy amiatt ne aggódjatok, hogyha végigvisszük egyáltalán tehát ha végigvisszük a játékot, akkor is, ha maradnak ki olyan melléküldik, mint a tánc meg az ilyenek, meg fogjuk csinálni. Mert érdekel a sulis eventek mindenséget. De csak már ilyen mellékszálasan megcsináljuk. Hell yeah! Megint az orrod túrod. Ja, meg vásárolni kell majd megyünk haza. Azért is majd szóljatok rám, hogy shopping. Még körülbelül van egy fél óránk a játékra. Azaz biztos nem lesz kész, mert ennél hosszabb a chapter. De ha még itt tudunk, már nézzünk ide is. Menjünk a Research Clubba, hogy ott történt-e valami. De szerintem semmi. Yagami-san. De itt semmi. Még a táncosokhoz elnézünk. A többit most nem kutatjuk, mert a boxolós gyerekes van még, de az igazából spontán mellék küldi. Meg ugye most a motorosokkal kéne foglalkozni, rengeteg mellék küldi szával, amit tök érdekes lenne. De a táncosba öltem csak sokat. De valószínűleg ott se fog semmi változni. Ugye nem léptünk előrébb. Vártok. School Diary. A Dance Club. Jaj, ez... már ezek is még nyomozós. Mindegy, megyünk a Yokohamába. Nem fogunk most ezzel több időt tölteni. Már minden táncot végigcsináltunk, megvan az összes fellépő ruhánk, azt majd külön egy streamben a mellékküldéket, azokat, amik még érdekesek, meg a professzor. Rengeteg XP-t adnának, nem arról van szó, hogy nem kéne megcsinálni. Bár már mondjuk így is egyébként baromi, így is 61 000 XP van, Jézusom. Teljes HP boostot fel tudnánk nyomni. Örületes, hogy mennyi mellék dolgot raktak ebbe a játékba, és egyszerűen végtelen mennyiségű időt lehet benne tölteni. Ha csak arra törekedni, hogy a játékot kimaxold, már az borzalmasan sok idő lenne. Na, menjünk vissza a Yokohamába. És akkor próbáljunk meg még valamennyit haladni ez alatt a fél óra alatt. Aztán lesz, ami lesz. Elméletileg a hétvégére nem tervezek streamet, úgyhogy még valószínűleg, ha a Judgement lesz, akkor az csütörtökön lesz. Ha valakit az érdekel, ugyanebben az időintervallumban. Addigra talán már a végére jutunk. Tudjátok, azon gondolkozom, hogy csak egy módon tudnám esetleg Koalát rávenni, hogy beszéljem, vagy bizonyítani bármit. Ha megtalálnám a holttestet.
Most lehet, hogy sokan magatok elé néztek, hogy milyen holttest, minek gondolsz. De van egy holttestünk, ha emlékeztek. And stay down. Pláne, hogy két város részben van, meg felmutatom. Mert nem csak ugye itt van, Chinjóban, hanem még ugye a mi város részünkben is rengeteg ilyen opcionális küldetés van. Meg ugye lett kutya, meg mi egyéb, tehát volt a játékban bőséges lehetőség arra, hogy kihasználd az újításokat. Ugye az új stílus. Hát nem tudom, Lili, a csütörtök sem figyelj. Szevasz, kutó! Szevasz. Annak új sidequestek, amúgy. Back already, Yagamishi. How are you feeling after last night? That shockwave from the blast took you down. Oh yeah. That was something else, I gotta say. I bet, tough guy. Kamurocho's finest detective never fails to impress. Doc, you made it. We've been asking around if anyone's seen Kuwana. You don't want to know how that went. No leads, huh? Pretty much. Doesn't help that Arcade's crawling all over the place right now. As soon as they spot Kuwana, they're gonna make their move. Nem tudom mit csinálni. Kuwana gave this to me yesterday. Isn't that Toshiro Ehara? Kuwana-san called you out there just to give you this? Yep. He told me to give it to Ehara. What the? Oh man, it looks like it's cracked. Can you take a look at it, Tsukumo? I get the feeling it's no ordinary pendant. Certainly. Not handing it over to Ehara till you know what the deal is? Well, he won't mind, will he? Besides, I damn near got blown up over that thing. Speaking of, Yagamishi, what's the status of Ehara's sexual battery trial? Saori-san's preparing for the appeal. Still no date, but the courts are working as fast as they can. If they accept the case and it goes to trial, they'll find out about Kuwana one way or another. And that'd put Reiko Kusumoto in public security in the shithouse, right? Right. If Kuwana and his murders come to light, anyone connected to Reiko Kusumoto could be suspected as an accomplice. And if that happens, she'd lose any control she had over the pension fund. Interesting. Everyone wants their own brand of justice to come out on top. But enough is enough. De az elég, az elég. If we don't handle this, public security will take out Kuwana. And I can't let him die like that. Then what's your next move? Gonna head to Ahara's trial and back up Saori-san. Feels like we've come full circle. I'd argue the opposite, Yagamishi. The circumstances surrounding the trial are completely different this time around. I can't help but consider how grand a task simply seeking the truth could be. Seriously. But exposing the truth is the only way to save some and get justice for others. We can't just stay quiet and watch. Sounds like you're seeing the light. Detective work's not so bad, is it? Can you guys keep an eye out for Kuwana and Nijinsho? I need to go over Ahara's case with Saori-san. 10-4. We'll amp up surveillance. We're going too, Sukiura. Time to get shit done. Time to get shit done. Imádom Kaitót. Time to get shit done. Igen, nem hagyhatjuk, hogy Saori ezt egyedül csinálja, hogy irány a Gendala Office. Igen, nem nagyon tudunk már, mondom, tehát annyit tudnánk még csinálni, hogy még eljárhatnék ide boxolni, ahol itt van, és akkor meg lenne a boxing skill, mert azt meg tudom, hogy van egy olyan move stance, amikor a box tudás, de most már jobban érdekel. Most már jobban izgat a végjáték.
És annyira sok idő volt, annyiszor mellékküldiztünk, csináltunk ilyent, tánc volt, minden volt, most ne legyen tánc. Most legyen igazság. Szavazzunk az igazságra. The truth can be true. But the truth can be a lie. Now the lie is a truth. There's a truth in a lie. Isaac, nem kiabálsz, pedig tudom, hogy szólni akarsz, hogy azt mondanád, hogy Norbi! Halt! Irasshaimase. Irasshaimase. Egy kis fogáltás. Stamina X. Menjél boltba, te balfasz, mert nem vásárolsz be, megbasszuk a szádat, mert szétverik a fejemet, mert nincs nálam kaja. Ezt akartad mondani, Isaac, igaz? Igaz. Arigatou gozaimashita. Már pisztoláznak. Az előző részben úgy határozottan kevesebb pisztolyfasz volt. Ó, és már megint. Díjaznám, ha ezt abba tetszene hagyni, mert mocskos mód idegesítő. Ami pedig önt illeti. Szeretett volt. What a waste. Oké, legyen. Rendelni kell egy boxot akkor. Jújj! Megjöttem! Candela Office? Candela Office. Most nézd meg! Ki rakja itt a szőnyeget, érted? Itt raktak egy welcome, és van itt egy ilyen félig összegányolt, félig elhajtott. Megjöttem, Gendo-sensei. Wow, looks like we've got a full house. Shirosaki-sensei asked me to come by. She said they needed some business handled while you were out of town. I find it hard to believe she'd put it that way. Maybe not. Either way, I don't mind helping. Yagami-san, you're just in time. I think we should conduct another interview with Ihara-san. Okay, but what will we talk about? If we want to claim he's innocent of battery, then we need to prove he's the one who murdered Mikoshiba at the same time. But since the murder footage isn't admissible in court, we need something more substantial. Basically, we need new evidence. And that might mean something no one's seen or found yet. So your plan is to meet with Ihara and just ask him? I know it's a long shot, but yes. I'd like to come help, but someone has to check Higashi-san's work. Excuse me? If I have to be Hoshino-kun's lackey, I'm fucking out. I'd prefer if you address me as Hoshino-sensei. Mouth on this kid. Ihara only seems to open up to you, Yagami-kun. So, if you talk to him again. I'll see what... Sounds good. Most fogjuk felhasználni a nyakláncot. Bocsánat, hogy ezt most elnyomom ezt a beszélgetést, de halálfelesleges meghallgatnunk. I'm going to try and get in touch with Ihara's wife. Even though they're separated, Ihara may have shared details about Mikoshiba's murder with her. Oh, and Higashi-san will be there to help.
Kill some time when Saori-san is ready. Nem időt fogunk ölni, hanem sokkal jobb dolgot fogok csinálni. Gyere cica, és csak a telefon. And Comrocho, how about I take a cab and pick you? Please, I'll be waiting. És mehetünk egy taxiért. Ez aztán kill some time volt. Annyi time-ot killeltem, hogy ez már sorozatgyilkosság volt. Eljöttem egy kurva sarkot. Saori-san ennyire elmehettem volna pihélni. Több időtöltés lett volna. Indulás. Backstreet's back, alright. Na. Isn't that just the worst? So the murder footage can't be used as evidence. I was hoping it'd be played in court for all to see. Yeah, and if it was, it would prove your innocence and overturn your battery conviction, no problem. But the prosecution flat out refuses to accept you murdered Mikoshiba. There's no room for error. You could flat out confess and they would refuse to accept it. Excellent. In the end, they'll lock me up for battery. And I'll get away with murder. Yeah. We know all about what you and Kuwana planned. We just don't have the evidence to prove it. My condolences. Which reminds me, you said you'd confess to killing Mikoshiba after you got out of prison, right? Then, as icing on the cake, you'd admit the battery charge was false and humiliate the law for letting a murderer walk free. Exactly. The public must know that the law can't be trusted. Oh! Personally, I hope the media hops all over it. I bet you do. So, when that time comes, you'll need some decisive evidence of the murder so your confession holds water. Maybe you've got something like that in your back pocket already? Because we'd sure look good if we had some new evidence to take into the appeal. That's why you geniuses came all the way out here. I told you I wouldn't admit to the murder in court. I have no intention of just handing it over. Handing it over? So you're saying there is still a piece of evidence we don't know about? What is it, Ahara-san? Even if there was, you'll never get your hands on it. Didn't mean to get your hopes up. Keep a part of the corpse. Hogy van nála egy darab a hullából, egy telefonkártya, nem, nála van még a gyilkos fegyver. Hát talán ez a legvalószínűbb. The murder weapon. Kanagawa PD said the weapon used to kill Mikoshiba still hadn't been found. Yet it appears in the footage without a doubt as to what it is. A knife. If it wasn't found at the murder scene, it's highly likely the suspect or an accomplice took it with them. Any normal criminal would have just ditched it somewhere. Except you're anything but normal. You got revenge for your son, and you want to publicly humiliate the law for letting you pull it off. Most nagyon merész leszek. És ez csak egy teória ötlet. Az egy kés, ami nincs meg. Van egy nyakékünk. Most szerintem ez hülyeség, de ez csak egy elmélet. Mi van, ha beolvasztatta a kést, az csinált belőle egy nyakláncot, amit oda kellett volna adnia Eharának, most Yagaminak. És mi van, ha a nyakláncon lesz vér? De ez persze csak egy fiktív teória. De lehetséges. Your point. If you were clear to the battery charges and confessed to Mikoshiba's murder without evidence, no one would buy it. You'd need something convincing.
busting out the weapon no one's found yet would do the trick. That one piece of evidence would flip the whole case on its head. Well, look at you go. Then tell me, where do you surmise I've hidden this weapon? Well, right after killing Mikoshiba and Ijincho, you would have had to book it to Ikebukuro Station. You had accomplices with you. And if that's the case, there would have been plenty of time to hide the weapon. Yeah, so that's about as far as I've thought this out. That's it? Then I'm done here. Kawana's vanished, Nahara-san. Public security found out about him. Public security? Kawana wanted me to tell you he won't make it to the end of your revenge plan. So, I'm the last man standing, am I? Well, he's already helped me plenty. I never expected to see him again anyway. At this point, he won't be able to outrun them. If public security catches him, he'll get much worse than an unfair trial. Burying him will be the least they do. What do you mean? What's going on? You remember last time? If you don't recall, I said you'd grab the tiger by the tail. And your tiger is public security? Right. And they're out there on the warpath. Everything has to be brought into the light. We need what you did to be exposed. Kawana can't be saved in any other way. I need your help, Nahara-san. Then you lose. I'll never admit to killing Hiro Mikoshiba in court. The system can die. It threw Toshiro away, and I won't lift a finger to save it. Kawana-san knew how this could end. We have our convictions. When this started, we knew it could end up costing our lives. You knew going in, huh? And that's all? Is that what you tell yourself so you can sleep at night? Maybe it is. Yagami-san. Do you remember my original request to look into both Ihara incidents? I asked you to look into the train event, and then I asked you to look into Hiro Mikoshiba's murder. And now, I'm afraid I have to make one more request of you. Do you still carry your defense attorney's lapel pin? Ihara-san's trial. I'd like you to take the floor with me to defend him. It's going to be eventful. I think we should go as a team. Sure about that? You know, my legal counsel isn't cheap. I'll let Sensei know about the influence. Nem vagyok olcsó ügyvéd. Count me in. You never know when something like this will happen. Check it out. I always have it on me. I know that. Mindig nála van a jegy. You do? Nem teszi el soha. Ez adja neki az előre menetet. Nem fog mellettünk tanúskodni Ihara. Rá kell jönnünk, hogy mi az a nyaklánc, az istenit. Mit tudod a nyaklánc? Mi az, amiért oda adta Kuwana? Mert csak én juttathatom el Iharának. Megbalondolok ettől a gémtől. Things are pretty interesting from here on out. So if there's anything you still want to do Kamurocho, now is the time. You may want to save the game too. Now that the longest hold. Kezdődik a finálé. Kezdődik a finálé. Mit csináljuk? Azt írta a játék, ha valamit akarok csinálni még Kamurochóban, akkor most vagy soha, mert nincs több. Ennyi volt? Ments el egyet, és jön a final countdown. Az iskoláját.
Nincs, ez minden játékban van. Minden játék szól, hogy van egy ilyen point of no return. Ez a nincs más. Most, ami jön, az mindeneken felül megy. Ne legyen az külön streamen, de szerintem az lesz, mert maradt 4 óra, az alatt már nem fogjuk tudni megcsinálni. Úgyhogy final stream, Judgement érkezik. Lehet, hogy holnap. Már nem bírom kivárni. Eljött a vég. Tehát még visszamegyünk ki Chinjóba. Fiúk, én úgy hiányoztok majd nekem. De tényleg, annyira mocskos módon fogtok hiányozni. Elmondani nem tudom. Nem is tudom, hogy leszek nélkületek meg. Vagy még így az alsó állkapcsolatokat ki kell. Hogy fogom meggyőzni Eharát, hogy valljon? Csak ő az egyetlen, mert a nő nem fog. Na, most mentünk. Kedves mindenki, utolsó Judgement stream fog következni, 32 óránk telt el azóta, úgyhogy szia Mancs! Eljön a végítélet pillanata, most csak azért ülök be a taxiba, hogy megnézzük, hogy innen rögtön jön a cutscene, vagy még nem. Make preparations and head to Joe. A végére jöttem? Tudod mit mondj? Nem. Ezt a 10 percet még beleegyedjük. Lehet menteni közben, írta a játék. Csak ez már a point of no return mancs. Itt nincs visszamenetel. Ez a final chapter utolsó szegmense. Tudod, amikor szól a játék, hogy You have been prepared before you go. Minden játékom szólt eddig. A God of War, a Battle... Minden szólt, minden. Söng a telefon. Ki az? Hello? Doc, where are you at right now? Just got back to Yokohama, actually. You weren't spying on me, were you? You just noticed? Everywhere you went, I know about it. And I mean everywhere. Where are you right now? Over at the Leomong's place. Hoshino-kun and Higashi are here too. Oh, right. They mentioned they were going to Yokohama to see Ahara's wife or something. Make your way over, will you? I need a full report, and I don't want to hear you were slacking. Well, look at you taking charge. Anything else, boss? Yeah, don't drag your feet along the way. Na ezt megnézzük, hogy még ők mit tudtak meg arra feleségétől. Hát még nem csinál nekünk konzekvensen nagy dolgot. De csak Kamurocho-ba nem tudunk visszamenni, azt mondta a játék. Fiúk! Már unalmasak vagytok! Az igen. Megkámeháméztuk. Really, guys? Mindenből fullon vagyunk. Iron Plate-ből, mindenből. Hello, fiúk! Most nem ugortok le. Looks like the gang's all here. Everyone but the star of the show. That is next level ass kissing, Hoshino-kun. A good ass kisser is a good communicator. Welcome back, Yagami-san. Where are you? Everywhere. I'm Batman.
Nice. So you're really gonna stand in court again? Just to give Sari-san some support. Ah, I see. Does that mean I don't need to be present for Ahara-san's appeal? Huh? How would I know? Isn't that more of a Sari-san question? Yagami's there, I don't see why you gotta be. You're on thin ice, Hoshino-kun. You're still gonna have a job if you're redundant. I have been plenty useful. At least a little. Did a lawyer really have to say that? This guy is kind of a rookie, huh? Man, the gangster just put the lawyer on notice. Well, that's all I got. How about you guys? Na, lássuk. Na, nézzük be a feleségére, vagyok kíváncsi. You two met with Ahara's wife? Yeah, we didn't gain much from it. Igen? Turns out Ahara and his old lady don't really keep in touch. After her son took his life 4 years back, she refused to keep living under the same roof. Only reason she hasn't divorced him is because it's too much of a pain to process. She's been living in that same apartment even when Toshiro-kun was still alive. She let us light some incense on his altar, but she was pretty vacant the whole time. Did Ahara's battery charge come up at all? She said she didn't care. She didn't care her husband was out there groping women and killing bullies? Has she even seen Mikoshiba's murder footage? According to her, no. Really? That's hard to Well, believe. there's no easy way to put it, but it felt like she'd given up on everything. Minden feladott. Made for a pretty depressing trip, I'll tell you that. Richard? Lesz. És ennél többet nem mondok el, mert ez háttérinformáció, céges biztonsági adat. What's the word on RK coming down to Ijincho? Everywhere you look, they're strutting around like they own the place. And they know our faces, too. They stare us down, but never get too close. It's fucking annoying. Plus, they're acting like they're here to stay. Erre a moderátorom Isaac fog válaszolni. Harassing how? És köszönöm a lájkokat amúgy az epizódra. Normal customers, then dying dashing or complaining to mess with business. Then another guy will come in and be like, need protection? And suddenly they're charging a fee. That's some Yakuza shit right there. Old shit, too. The Yakuza who pulls that today is out in one shot under the anti-gang. Soma? Is he still around town? Nah, there's nothing on him. Even if he is, he probably went underground by now. And Soma isn't exactly a social készül, Ricsi, már mondtam múltkor. Aki itt van a streameken, az mindig megkapja azt a választ, hogy készül. Már megvan a magyar fordítás, már felvettünk pár hangot, az örejezést pedig vállalták, úgyhogy készül. So where's Kuwana? Any word on where he's hiding? Yeah, about that. We must have asked everyone in Ijincho. RK's out there looking for him too. They seem to think I've still got him under watch. On the flip side, See ya, it means Petra. they still haven't found him either. Well, yes, although that's not much consolation. You think Kuwana-san's still in one piece after the explosion? Alive? Yes. Unharmed? I can't say. When I saw him, he was already making plans to disappear. But the real problem is what happens next. Now that he knows Reiko Kusamoto betrayed him, we don't know Kawana's next move. I'd never let that slide if I were in his shoes. Maybe Kawana's thinking the same thing, you know? Maybe he's really gonna stick it to Reiko Kusamoto. Yeah, I could definitely see that. That about wrap it up? Seems so. As for me, I think I'll head out and see what I can find out about Kuwana-san. Same. Tsukumo-san and Sugiura-san do some impressive work. Yeah. You don't hold a candle to them, Hoshino-kun. Black belt in karate, and you never even use it. Well, I'm just more of a behind-the-scenes kind of guy. Anyway, I'm heading back to Kamurocho. De ha mondj, szeretnél te is egy mancsot, ha megyek Angliába majd júniusba, akkor mindenképp viszek neked Tessa egyet. said he'll let us stick. No skin off my back, really. So, what'll it be? If I can really stay the night, I'll take him up on that. Lazítunk. Ez milyen játék?
Várjál, lenézek ide, mert ugye pont úgy van a monitorom, és úgy van a chat fül, hogyha lenézek ide, itt lefele, alattam, így. Jó van, hogy mikor lesz vége, felkiáltójel, kérdőjel, és ott a játék címe. Yagami couldn't live with. Kaito még játszik. Get this stuff. Tesso has to be. Make preparations, az a Yokohama 99-ba kell mennünk. De amúgy önmagában vél semmi baj a kérdéssel. Nem fogok sem máttejolni, se jólni. Hagyjanak békén. Nem kaptok el, bibibi. Lassuk vagytok, bibibi. Hey, Yagami-san. You handle everything in a Judgement? Things going pretty tense. Save the game. Jó. Okay. Szóval. Ugye vissza már nem mehetünk. Kamurocho-ba. És most mondta kedves barátunk, hogy stoj. Mert innentől kezdve érdekes fordult az összejáték, úgyhogy itt fogjuk már megállítani, de ténylegesen. Mert befejezzük, holnap Mandzónának lesz egy nagyon jó vezetős livestreamje, ha Eurotrack lesz, úgyhogy ott is nézzetek szét nyugodtan a háztájékán. És vagy holnap, vagy csütörtökön Judgement legyetek itt pontosan minden nap 7 órakor. 7-10 ha alszom. Köszönöm, hogy itt voltatok! Pacsi, szeretlek titeket, legyetek geekek, legyetek büszkék, Metal család folyamatban. Ha bármilyen információ lemaradt volna, akkor tájékozódjatok a Geek Life Hungary oldalán, itt a livestreamekben. Szervusztok!